Hát sziasztok! Most egy elég érdekes és számomra eléggé mélyen érintő pillanat volt ez hogy így most ránéztem a YouTube stúdióra, mert megvan a 150 feliratkozó. Nagyon vártam erre a pillanatra, és akkor most így közvetítés közben fogom átírni a csatornánál a leírást. Mivel 150 sub, a következő az 500 lesz. Remélem minden előbb meg lesz, és remélem nem kell nagyon visszatekernem, meg ilyenek, de hogyha már így itt vagyunk, akkor már végigmutatom így a csatornát. Ezt már láttátok, ezt is. Nagyon szépen köszönöm az érdeklődőknek egyébként, mert az utolsó Stumble Guys videót is 177-en néztétek meg 2 hét alatt. A csatornám elemzésemben nagyon jól látszik a megtekintések, főleg ennél a videónál, amikor a buszsofőrnek van igaza, mert több mint 84 000-en néztétek meg, pontosan 84.312-en. Nagyon szépen köszönöm nekik, hogy ennyire érdeklődtek, meg ilyenek, megnézek egy elkötöző, persze hype-ot nem kapott a videó, nem baj. Tényleges megtekintések az 21 000. Pontosabban 21.903 megtekintés. Az se rossz viszont. Az bőven jó. Én ennek nagyon tudok örülni. Ugyebár mindenki látta, hogy megváltozott a csatorna, meg ilyenek. De viszont erre a videóra 17-en iratkoztatok fel. Nagyon meglepődtem egyébként rajta. És nagyon szépen köszönöm nekik, viber.com, igen. Hát... Vicces, hogy egy Patrióta videónál dobta föl ezt a kis szart. Egyedi nézők. 21 000 egyedi néző van. De egy néző mitől lesz egyedi egyébként? Hát az életkor az marha magas. Sokan néztétek meg, ebből Szlovákia. Mondjuk én már láttam Indonéziát is valamelyik videómnál. Egyébként a videóra 417-en lájkoltatok, amit nagyon köszönök. Egyébként ebből jött vissza az ötlet, hogy újra elkezdek zenéket csinálni, úgymond zenéket vágni. Konkrétan ez a egyik kedvenc kiemelt hozzáfűzésem, mikor a buszsofőrnek van igaza, hogy érzem a biztonságot. Egyébként, hogyha valaki nem tudja, akkor a csatornámra már lehet nézői bejegyzéseket is csinálni. Beállítottam nektek, és e-mailt is tudtak már küldeni, hogyha szeretnétek. A Discordra egyébként várom az embereket. Közben itt mutatom, mi a felállás. És örülnék, hogyha 2 hónapon belül ez a 150 megkétszereződne. Utána meg még az is megkétszereződne, az a 300. Mert én nagyon szeretnék a csatornára tagságot, meg minden ilyeneket. Nem is hiába, hogy hogy rövid videókkal is foglalkozok, notóriusan. De hát köszönöm szépen, hogy így itt vagytok nekem.
Következő tartalom, következő videó, ez nem tudom, hogy mikor lesz. Le van írva a leírásban, hogy 3 hetente van egyébként videó minimum. Köszönöm szépen. Sziasztok!